Sziasztok! Ma a lelki-társi kapcsolódást nézzük meg, hogy hogyan áll az ő kapcsolatuk, mit lehet róla tudni. Az én értelmezésem szerint a lelki-társi kapcsolat az akár azonos neműek kapcsolódása is lehet, mert hogy nem kifejezetten párkapcsolatról van szó, hanem kapcsolatról, és az a kapcsolat a lelkek között van meg leginkább, és ott kötötték ezt a lélektársi szerződést, amivel ők most itt a földi mi voltukban, földi síkon ők hát találkoznak és egymást segítik, és ez a segítés sokszor nem kifejezetten olyan értelemben segítés, ahogy mi emberként gondoljuk, mert hogy ez egy lélekszerződés, és ott egészen más törvények uralkodnak, nagyon mások időnként, mint ahogy itt a Földön hisszük, illetve a Földön tanítják, de az a lényeg, hogy ők azért kötik ezt a szerződést, mert minden ember küldetéssel születik a Földre. És ők azért találkoznak, hogy a másikat segítsék, vagy úgy, hogy bátorítják egymást, vagy úgy, hogy hát mondjuk ilyen negatív bátorítással, tehát hogy kiakasztják és fájdalmat okoznak, mert hogy az emberi természetnek az jelentős vagy jellegzetes része, hogy a fájdalom hatására hajlandó igazán nagy változtatásokra, mert amikor jó létben van, akkor azzal elfoglalja magát, és nem törődik a lélek fejlődésével. Úgyhogy ezért van az, hogy előfordulnak olyan lélektársak, akik irigyek, akik bántanak, akik beszólogatnak nekünk, akik folyamatosan az utunkban vannak, és például a párkapcsolatok azok, amelyek folyamatosan ugyanazt a típust hozzák, azok is azért jönnek az életünkbe, hogy magunk felismerjük, hogy mi az, amivel dolgunk lenne, de nem csináljuk, nem jól csináljuk. Na, ez a lényeg a lélektársaknak, most így bevezetőképpen, úgyhogy megnézzük, hogy akiknek az energiáját itt megtapasztaljuk, azoknak a kapcsolata hogyan áll most, mit lehet tudni erről a lelkitársi kapcsolódásról, hogyan áll az ő kapcsolatuk, mit lehet róluk tudni. Boldog új évet azoknak, akik még nem néztek idén videómat. Elkezdtük az új évet, én bennem rengeteg várakozás van, pozitív értelemben. Én úgy érzem, hogy jó lesz. És megint csak a lélektársakhoz visszatérve, nem biztos, hogy úgy, ahogyan azt általában mások gondolnák, tehát én sokkal inkább már a lelki síkra koncentrálok. Itt viszont az lehet látni, hogy itt ez a lelkitársi kapcsolódásnak a középpontjában a nő van, akit a női személyi jelölő jelöl. Ő van itt a középpontban, neki lehetnek akár a családi mintákkal, akár a gyermekkorral, a gyermekekkel kapcsolatosan olyan megélései, amelyek nem mindig kellemesek, viszont hatalmas változásra indítják, illetve egy új útra késztetik. Na nézzük, mit jelent itt az utazás. Mi ez az új út, vagy útkeresés? Ezt mutathatja azt is, hogy külön vannak, tehát hogy nem együtt élnek, mint párkapcsolat, tehát hogy így az ő privát életében, magánéletében ő nagy változást tervez, vagy visz véghez, vagy éppen ezen gondolkodik, ami hát nem mondom, hogy bosszúságoktól mentes, de ettől függetlenül ő mégis így éli meg, hogy ezt ő fontosnak érzi. Lássuk még itt a bosszúságot.
hogy miért van itt ez a bosszúság. Hát azért, mert váratlan, lehető legváratlanabb helyzetekben kap olyan üzeneteket esetleg, amelyik arról szól, hogy hogyan, hogy hátra kéne hagyni a benne lévő szenvedélyt. Itt most például az is jön itt közben, hogyha van egy párkapcsolata itt a női félnek, vagy van egy reménybeli kapcsolata, akkor lehet, hogy azzal kapcsolatosan jönnek olyan, hát vagy konkrét üzenetek, tehát vagy konkrét kommunikáció révén, vagy ilyen belső ötletek, gondolatok, hogy ezt már ideje lenne hátrahagyni, meg ezt túl kellene már ezen lépni, de ezek tulajdonképpen azokból a régi mintákból gyökerezik, amit itt a ház jelöl, vagy a ház mutat itt az elején, és a gyermek például jelölheti azt is, hogy nem csak azt, hogy a gyermekkori emlékek, vagy a gyermekekkel kapcsolatosak, hanem hogy ideje lenne ezeket például felülbírálni és átalakítani. És úgy látom, hogy itt ebben a kapcsolódásban ez a döntő. Úgy érzékelem most, hogy tényleg az ő gondolkodásában a változása az egész lelkitársi kapcsolatra hatással van. Tehát most, ha itt vagytok nézők között női nézők, akkor nagyon fontos felelősségetek van a következő időszakban, ezt a kapcsolatot is beleértve, a saját életeteket is, mert hogy itt olyan, mintha rátok helyeződött volna a súly, hogy most akkor hogyan lesz tovább. És ez nagyon gyakran előfordul a nőkkel, hogy nekik van feladatuk ilyen szempontból, és nem is véletlen, hogy többségben vannak a nők, akik ilyesmivel, vagy így ilyen videókat néznek, pontosan azért, mert hogy a férfiaknak más jellegű feladat van párhuzamosan ezzel. Tehát, hogy nem azt mondom, hogy a férfiaknak nincs dolga, hanem nekik másképp van a lelki fejlődésük. Na most megnézzük azt, hogy milyen gondolatok vannak bennük, hogyan gondolkodnak egymásról, hogyan vélekednek egymásról, kettőt kérek, és akkor először a férfi mit gondol a nőről, és a nő mit gondol a férfiről. Hát a férfi láthatóan azt gondolja, hogy itt féltékeny lehet egyrészt arra, hogy a nőnek milyen szokásai vannak, és hogy például, hogyha szeret eljárni társaságba, akkor lehet, hogy erre féltékeny, hogy ott vajon kivel találkozik, mit csinál, hogy csinál, más esetekben pedig arról lehet szó, hogyha nem ilyenről van szó, hogy a férfi fél attól, hogy ezeken az összejöveteleken, mindegy, hogy nem jár el, hanem akivel találkozik, akivel a hétköznapjait éli, illetve azokban a szokásokban, amit a női lélektársnál megtapasztal, az eltávolítja tőle, vagy olyan helyzetet hoz, ami számára félelmetes. Na nézzük itt a féltékenységet, hogy milyen félelemről lehet szó. Hát, hogy megváltoztatja nagyon a nőt. Igen, és akkor most még az örvendezésre is kérek. Lehetséges, hogy itt akár most úgy tudatosult bennem, hogy most volt ugye a szilveszter, és például erre is vonatkozhat így
az, hogy a fél, hogy esetleg ott volt valamilyen találkozás, ott volt egy olyan esemény a szilveszter környékén, vagy az ünnepek környékén, ami aztán ezt a nagy változást okozza a női félben, és hátrahagyja azokat az érzéseket, amiket érez a találkozásokkal kapcsolatosan, illetve hogy a férfira vonatkozóan is megváltozik benne a hozzáállás. Mindeközben pedig a női jelölővel jelölt személy, hát ő meg úgy gondolja, hogy a férfi reménykedik, vágyakozik, és aztán megnézzük, hogy mit gondol még. Hogy milyen gondolatai vannak még. És akkor a reményre is. Láthatóan a férfiban tényleg sok a kétség, a félelem, a negatív gondolat, a női jelölővel jelölt személynél viszont ő úgy gondolja, hogy a férfit hajtja a vágya kitartóan, újra és újra fellobban benne, és amit egyetlen kétséget érzékelek itt a nő részéről, az az, hogy képes-e vajon megújítani magát, képes-e vajon megváltoztatni a saját hozzáállását, illetve néhány esetben tudja-e az értékrendjét úgy módosítani, hogy ne pusztán a pénzre és az anyagi világi dolgokra fókuszáljon. És itt most elmondanám azt, hogy nagyon sokan leegyszerűsítve csak a pénzre, a házra, a egyéb dolgokra gondolnak, de például akkor, amikor ragaszkodunk ahhoz, hogy nekem van egy régi ruhám, és akkor azt szeretném hordani, vagy van egy cipőm, egy táskám, vagy vannak olyan régen berögzött szokásaim, vagy hogy én így főzöm a dolgokat, és nem vagyok hajlandó változtatni, vagy én így rendezem, tehát ilyen nagyon berögzült szokásoknak, azok pontosan ugyanilyen földhöz ragadt anyagias jellegű szokások, ilyen energetikai értelemben véve, mert hogy itt én energiát olvasok, és csak példákkal mondom el, hogy ezt hogyan lehet érteni, de itt ez az energia, hogy ő nagyon ragaszkodik az ő földi, vagy ilyen értékbeli anyagi szokásaihoz, vagy elvárásaihoz, az ezt is jelenti ám. Ezt nevezik komfortzónának, nem szeretem ezeket a nagyon ködös megfogalmazásokat, amelyeket így elterjedt, mert ez csak arra jó, hogy azok szokták mondani, hogy hát azért kell ködösen beszélni, mert hogy mindenkire más érvényes, igen, de ez az beszél ilyet, aki valójában nem tudja konkrétan lefordítani, és én meg azt gondolom, hogy fontos, mert különben nem értjük meg. Én legalábbis, amikor még ezzel ismerkedtem, ezekkel az energiákkal, akkor nagyon nem értettem, és itt ez a lényeg benne ebben is, hogy a női fél konkrétabban érzékeli a férfit, a férfi meg csak félelmet érez. És itt is kijön ez a különbözőség, hogy az egyik ilyen nagyon általánosító, nagyon ködös elképzelései vannak, a másik meg elég konkrétan tudja már megfogalmazni, hogy mi az, amit a másik személlyel kapcsolatban gondol. Na most megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt. Mit érez egymás iránt ez a két személy? Kettőt kérek ismét, először a férfi, mit érez a nő iránt? Mit érez a nő iránt? És a nő a férfi iránt?
Hát a férfinál láthatóan, ugye az előbb azt mondtam, hogy a férfinál sokkal negatívabb energiákat érzékelek, és itt is az jön ki, hogy olyan, mint hogyha tudná ő, hogy ez egy nagyon szép kapcsolódás, sőt a múltban meg is engedte ezt magának, de most saját pessimizmusának hatására úgy éli meg, hogy ez a kapcsolat hát kezd kiüresedni. Na de nézzük, miért érzi ezt. A kevés pénzre kérnék szépen. És a ajándékra is. Érdekes, mert olyan, mintha azért érezni, hogy ez kezd kiüresedni, mert ráébredt talán, hogy azok a félelmei, hogy az ő szokása, a családjából eredő szokások, az ő saját napi rutinjának a dolgai, azok valójában felszínesek, és, és ezek tulajdonképpen arra is ösztökélik, hogy hátra kell hagyni egymást is. Ez most tulajdonképpen nagyon hasonlít ahhoz, amit mit tudom én, az asztrológiában ilyen előrejelzésekben olvashattok, vagy nem olyan régen osztottam meg, hogy holnap új hold lesz, illetve amikor a nyilvánosnak kerül, akkor aznap, mert hogy ugye a tagoknak van a mai nap, nekik velük osztom meg ezt a videót, és amikor nyilvános lesz ez a videó, aznap van az új hold, teli hold a rákban, és ezek olyan energiák, és persze, hogy azt olvasom akkor, amelyek pontosan ezeket a felismeréseket serkentik, unszolnak bennünket, és hogyha ilyet élünk meg, hogy valakivel kapcsolatban azt érezzük, hogy itt nekünk ki kell állni magunkért, és azt mondani, hogy jó, akkor eddig így volt, és most már muszáj változtatni, és már nem vagyok hajlandó tovább várni, eltűrni, elhallgatni, akkor ez azért van, mert hogy erre ösztökélnek most az energiák bennünket, mindenkit kivétel nélkül, csak mindenkit más-más életterületen, van akit a munkával, van akit a családban, van akit párkapcsolatban, munkahelyen, szóval mindenkinek éppen ott, ahol neki szüksége van rá, és van akit nagyon erősen, van akit csak gyöngén, mert ő neki nem ez a fő, majd neki más lesz, de most ilyen energiák vannak, és itt így a férfinál látható az, hogy ő értéktelennek érzi már a múltban értékes dolgokat itt ebben a kapcsolódásban. Miközben a női lelkitárs az nehézségnek éli meg vagy a megújulás képességét, vagy pedig ahol vannak gyerekek, a gyermekkort, vagy a gyermekek meglétét. Na nézzük, mi ez az ellenség. A gyermeket is kérném szépen arra is, hogy mit jelent. Egészen úgy érzem, hogy most egy családnak, tehát akik együtt élik az életüket, azoknak a érzelmi energiáját érzékelem itt most, mert olyan, mint hogyha a nehézség az veszekedéssel járna, a pénznek az átalakulása, illetve a pénzhez való hozzáállás, és az anyagiakhoz, és akkor itt az előbb mondtam, hogy az anyagiakhoz való hozzáállás az
Nem csak a pénzt jelenti, nem csak a házat, hanem mindazt a szokást, amihez annyira ragaszkodunk, amit próbálunk minden áron megtartani, és gyakran lehet hallani azt, hogy ahhoz, hogy az új beáramoljon az életünkbe, először ki kell pakolnunk a szekrényeinket, ki kell pakolni az életünkből azokat a dolgokat, amelyeket mondjuk már jó ideje nem használunk, még akkor is, ha kedvesek a számunkra, mert hogy itt az is a ragaszkodást jelenti, az is ezt a anyagiasságot, amit itt mondtam az előbb. Most valamiért fontos, hogy erről beszéljek, tehát, hogy lehet, hogy ez a teli hold is, és majd később januárban az új hold is erre akar bennünket emlékeztetni, hogy bizony változtatni kell, és ő itt ezt érzékeli, hogy itt a viták és a veszekedések ezen mennek, illetve, mint ahogy mondtam, hogy ahol van gyerekek, ott a betegségé fajul, tehát olyan mértékű a szeretet, vagy a szeretetnek hit ragaszkodás, mert itt ilyen esetben mindig azt gondolom, hogy ez igazából ragaszkodás. Valahányszor ezt így látom, akkor mindig a krétakör jut eszembe, most hirtelen akartam mondani, mindegy, amikor a bírónak el kell dönteni a gyereknek ki az anyja, és aztán végül is az anyja, aki, mert azt mondta a bíró, hogy amelyik kihúzza a körből, ugye rajzolt egy krétakört, és a gyereket beállították, és hogy aki ki tudja húzni, az az anya, és akkor hát ugye szétszaggatták volna, hogyha húzták volna, de a valódi anya azt gondolta, hogy inkább ilyet nem tesz a gyerekével, és akkor a bíró aztán persze tudta, hogy ő az anya, hát egy anya nem tesz rosszat. Na itt is erről van szó, hogy itt is ezt érzékelen ilyenkor mindig, és mindig ez a történet jut eszembe valahányszor, azt mondja valaki, hogy de hát ő nem tudja elengedni, ő belehal ebbe, hogy amikor így, főleg a gyerekekkel kapcsolatosan, hogy az nem igazi szeretet. Mert az igazi szeretet az képes elengedni, képes a másiknak a javát szolgálni, még akkor is, hogyha nekem ezért le kell mondani. És itt most az látszik, hogy az érzésekben a nőnél is megjelent ez a negativitás. Nem úgy, mint a férfinál az előbb, nem teljesen úgy, de itt ez a lélek kapcsolódás itt most nagyon azt a kibontakozás vagy a előtti időszakát éli, hogy ennek mi lesz a vége, nem biztos, hogy elválás, mert nem feltétlenül azért találkozik egy lélektársi kapcsolódásban, hogy ők elváljanak, hanem hogy képesek lesznek megbeszélni, de azt mindjárt meg is nézzük, hogy hogyan folytatódik. De most pillanatnyilag úgy látom, hogy ők egy nagyon nehéz szakaszon vannak, talán pontosan abban a szakaszban, amiért ők találkoztak. Megnézzük, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk, ez a lélektársaknak a kapcsolata hogyan alakul. Következő 1-2 hétben mit tudhatunk meg erről, hogyan alakul a kapcsolatuk. Hogyan alakul a kapcsolatuk? Hogyan alakul? Ajaj. Hát úgy gondolom, hogy nem hajlandók elengedni a régi szokásaikat, rengeteg vitával, veszekedéssel, fájdalommal, hazugsággal, és nagyon nehéz dolgokkal fog ez járni, mert hatalmas átalakulásra lenne szükség, illetve érzik ők, hogy itt ez van a háttérben, de ezt nem akarjuk. Őszintén szólva én se akartam, és senki nem akarja, és mindig ezt próbálja elodázni, de
Nézzük akkor, mit jelent itt a hamisság. Lehetséges, hogy a férfi jelölt személy, de akár másikük is gondolkodhat azon, hogy túlságosan magányos lenne. Ugye itt belép az, amit ott az elején már mondtam, hogy ragaszkodik ahhoz a szokásához, hogy én körülöttem van valaki, és ez nagyon erős motiváció tud lenni, hogy miért maradnak meg a abszolút nem működő párkapcsolatok is, mert félek attól, hogy én egyedül kell éljek, és félek attól, hogy én egyedül hogyan állom meg a helyem, és hogy akkor mi lesz velem, és itt is ez látható, hogy gondolkodnak azon, valamelyik vagy mindkettő, hogy mihez kezdő egyedül. De itt mindig arra kell emlékeztessek, hogy amikor ilyen kérdés felmerül bennünk, hogy mihez kezdek egyedül, akkor biztosan mondom, hogy nincs hit. Nincsen meg a teremtőbe vetett hit, ugyanis ha van, akkor fel sem merül, mert akkor tudjuk, hogy sosem vagyunk egyedül. És bármire képesek vagyunk, mert mindig ott van a teremtő, még arra is, hogy nem lesz miből élni. Ha tudjuk, hogy ez egy ilyen nekünk nagyon rossz szituáció, akkor majd erős hittel megkapjuk azt, ami a anyagi világban szükségünk van. Ja, az nem biztos, hogy az, amit mi gondolunk. És a kettő az eltérhet. Tehát, hogy pontosan azt kapjuk, amit a föntiek szerint szükségünk van, ami bennünket előbbre visz, de az nem egyenlő azzal, amit mondjuk itt szeretnénk. És akkor itt mondok egy példát, hogy például amikor együtt van egy párkapcsolat, és akkor járnak rendszeresen el tudnak menni mondjuk nyaralni, de hogyha ő meg különválik, az egyik vagy a másik, akkor utána már nem fogja tudni megengedni, mert egyedül kell fenntartani magát, és akkor már nem fog ennyi jutni. De annyi azért lesz, hogy nem adósságba kell élnie, de nem fog jutni nyaralásra. Szóval, hogy így ezt bevállalni, ez itt a lényeg, és ez egy hatalmas változás, de megnézzük, hogy még mit mutat itt a változás. Ajaj. Kijött a változáshoz. Hát bizony, ez, amit itt elmondtam körülbelül, tehát, hogy a vágyaknak a megélése az bizonytalan, hogy lesz-e, úgy lesz-e, ahogy lesz-e az új helyzetben, a megújulás után is lesznek-e olyan lehetőségei a vágyak megélésére, vagy sem. És nézzük még a bosszúságot. Bizony egyes esetekben lehet az is, hogy mérlegeli az, hogy ha például a változtat a dolgokon, akkor hogyan kell átalakítani a szokásokat, és akkor a másik félnek sem tetszik. Tehát itt azt látom, hogy az elkövetkezendő időszakban hát ők fölveszik az égi energiákat. Tehát ők beleállnak ebbe, nem pozitívan, tehát nem úgy bátran, hogy akkor ússzunk az áramlással, mint ahogy például úszásnál is mondják, hogy ússzál az árral, nem kell, ne kapálózz ellene, de ez ugyanígy érvényes itt az energiákra is, de kapálózzunk. Ez egy teljesen normális emberi reakció. Erre számíthatnak a lelkitársak a következő időszakban, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm a reakciókat, a lájkokat és feliratkozást is, ha még nem vagy feliratkozó a csatornára, ha kommentet írsz, azért is azt is köszönöm. És
A leírásban megtaláljátok az elérhetőségem, ha bármilyen kérdéssel szeretnétek megkeresni. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!